Nagyon sok helyen jártam már az országban, de ilyen precizitást, ilyen tiszta műhely, ilyen hozzáértést nagyon kevés helyen találom. Kőszegi Adrián vagyok, az FMAX Kft. Ügyvezetője, forgácsoló tevékenységünket 6 éve kezdtük itt Székesfehérváron. Az első CNC esztergánk egy DN Solutions Links 2100 LY volt, ami utólag egy nagyon jó döntésnek bizonyult. A gép geometriája lehetővé teszi a bonyolult alkatrészek gyártását, pontossága és megbízhatósága biztosítja a minőséget a mindennapokban. A második esztergánk egy DN Solutions Links 2100 MB lett. Alkatrész utánpótlás német raktárról 1-2 munkanapon belül megoldott, és Misi bácsi is 24/7 rendelkezésre áll a telefonból.